Hogyan válasszuk ki a megfelelő tetőfóliát? Húsz-30 évvel ezelőtt egyáltalán nem használtak tetőfóliát a cserepek alá. Ma már nélkülözhetetlennek tartják alkalmazását a szakemberek, legyen szó bármilyen tetőről. Ugye szerencsére ma már nem az a kérdés, hogy kell-e tetőfólia vagy sem, hanem az a kérdés, hogy milyen tetőfóliát használjunk. Ausztriában, ahol lényegesen nagyobb tapasztalatok vannak a tetőfóliával összefüggésben, előírták, hogy minimum 140 g per négyzetméteres anyagot kell használni. Nálunk ez még az általánosan használt terméknél egy kicsit magasabb szintet jelent. De felé haladunk. A tetőfólia akadályozza meg, hogy a külső nedvesség és a lecsapódó pára bejusson a tetőtérbe. Takaró Gábor okleveles építészmérnök azt tanácsolja, hogy érdemes minden esetben szakértő segítségével kiválasztani az ideális fóliát. Ez egy 270 g per négyzetméteres tetőfólia, ez pedig egy 140 g per négyzetméteres. Óva intenék attól mindenkit, hogy csak ez alapján hasonlítsa össze. Nagyon sok műszaki paraméter van, ami alapján kiválasztható a feladathoz, funkcióhoz illeszkedő megfelelő fólia. Jó hő és UV-állóság, magas szakító és szegszakító szilárdság. Csak pár a jó tetőfóliák tulajdonságai közül. A szakértő szerint a tetőfólia egyik legfontosabb jellemzője az úgynevezett SD érték. Az SD érték az a építőanyagoknak a páraáteresztő képességét jellemzi, és a téli időszakban a pára a beltérből kifelé igyekszik. Ugye a hőszigetelésen keresztül valamennyi pára ki tud jutni, és nagyon fontos, hogy kifelé pára nyitott legyen a szerkezet, tehát el tudjon távozni az épületből a pára. Mert ha nem, az ronthatja a hőszigetelő képességet, szerkezet és akár egészségkárosító is lehet. Martonvásár központjában mintaértékű tetőt építettek. A tető kivitelezője Pudelka Krisztián 2014-ben a betoncseréppel fedett tetők kategória díjasa lett. Kifejezetten erre az épületre választott tetőfóliát terítettek a cserepek alá. A választásnál a tető hajlásszöge is nagyon fontos szempont volt. Ez egy Medifol SD páraáteresztő tetőfólia, 5x5-ös ellenlétszer rögzítve, ami ennek a tetőhajlásszögnek ideális. Ez a 35-40 fokos hajlásszög Magyarországon átlagosnak számít. Viszont manapság egyre divatosabb a laposabb 20-25 fokos tető. Ilyenkor a tetőfólia szerepe is megnő. Minél alacsonyabb hajlásszöge van a tetőnek, annál erősebb fólia szükséges. Ilyenkor ugyanis még fontosabb a vízzáró alátétszigetelés. Tehát a kisebb és a nagyobb hajlásszögű tetőhöz is más és más fólia az ideális, ezért is érdemes szakértőkkel megterveztetni a felújítandó tetőrendszert. Ön tudta, hogy egy hőszigetelt tető összköltségének csupán 2%-át teszi ki a tetőszerkezetet védő tetőfólia? Kérdése van? Kattintson a www.tetőtépítek.hu oldalra még több hasznos információért. A Terrán szakértői segítenek önnek az élethosszig tartó minőségi tető kialakításában.